Nagyon sok szeretettel köszöntelek benneteket ismételten a Facebook fogadóórámon. Hála Istennek a kérdésekből folyamatosan érkeznek, úgyhogy megint kiválasztottunk néhányat, amit ezen a héten igyekszem röviden, gyorsan és remélhetőleg kellő tartalommal megválaszolni. Vágjunk is bele a mélyébe, a sűrűjébe, azonnal az államadósság és a gazdaság problémájába. Dr. Erdei Antal kérdezi tőlem, hogy a gazdaságpolitikusaink látnak egy gyakorlati lehetőséget az adósság csökkentésére, kikkel lehetne erről tárgyalni. Ez egy nagyon nehéz kérdés, hiszen mindannyian tudjuk, hogy a magyar adósság, államadósság szerkezete nagyon összetett. Tehát nem egy-két banknak tartozunk, hanem a bankok mellett nagyon sok magánhitelezőnk is van. Ez az egyik legnehezebb kérdés, de én azt gondolom, hogy ez nem akadályozhatja meg Magyarországot abban, hogy az államadósság újra tárgyalásával kapcsolatban megkezdje a kellő lépéseket. Ugyanis a hitelezőknek is meg kell végre érteniük, hogy Magyarország, a magyar társadalom ebben az állapotában már nem képes ezt az adósságot visszafizetni, vagy kapunk valamiféle moratóriumot, átütemezést, vagy Magyarország ebbe csődbe fog menni, és a hitelezők is el fogják veszíteni a pénzüket. Ezt kellene megértetni, azt hiszem, mindenkivel. Nagy Péter azt kérdezi, hogy tervezünk-e felvilágosító jellegű előadássorozatot az országban ezekben a kérdésekben, sőt, tehát a gazdaságnak azon tabu kérdéséről, amiről nagyon kevés szó esik, honnan van a pénz, honnan származik a pénz, kinek fizetjük vissza az államadósságot, miért van kamat, infláció és a többi. Kérdezi Nagy Péter. Nagyon sok előadást tartunk az országban, és természetesen ezek a kérdések mindig előkerülnek, de én azt hiszem, hogy Péter nyitott kapukat dönget, hiszen olyan jeles közgazdászok, mint Bogár László, Csat Magdolna, Lóránt Károly, Varga István folyamatosan járják Magyarországot, és folyamatosan ezekről a valóban tartalmi és érdemi kérdésekről tartanak nagyszerű előadásokat, úgyhogy ez ügyben én azt gondolom, vannak, akik ezt helyettünk már elvégezték, és jelen pillanatban is végzik. Vince Adrián külpolitikára kérdez rá, és nagyon érdekes kérdést tesz föl. Ron Paulról kérdezi a véleményemet. Ugye az Egyesült Államokban ő egy ilyen független, új hullámos ember, már amennyire 2002 óta tartó folyamatos jelenléte új hullámnak nevezhető. Ismét ott van az elnökválasztás jelöltjei között, és arra kíváncsi Adrián, hogy én hogy látom az ő esélyeit, van-e esélye nyerni. Nincs esélye nyerni. Az amerikai választások és egyáltalán az amerikai társadalom működtetésével kapcsolatban azért azt látni kell, hogy az amerikai társadalomban talán a leginkább befolyásolva a globális háttérhatalmak részéről. Ebből a republikánus, demokrata álvitából nem nagyon lehet kitörni az amerikai társadalomnak. Ha ez megtörténne, akkor az egész világon egy új rend jönne létre, és ezt azért nagyon szorosan őrzik ezek a pénzügyi körök, de legyen így, én nagyon örülnék neki, hogyha végre Amerikában is a demokrácia, úgynevezett ős hazájában végre valóban demokrácia lenne. Azt is kérdezi Adrián, hogy ha esetleg Ron Paul győzne, és ott nagy komoly változások lennének, akkor a Jobbik milyen kapcsolatokat építene Amerikával. Ennek kapcsán azért hadd szögezzek le valami nagyon fontosat. Ugye mi rendszeresen beszélünk arról, hogy az euróatlanti függésből enyhíteni kell Magyarországot. Az azért nem jelenti azt, hogy mi mindenáron rosszba akarunk lenni Amerikával, vagy esetleg a nyugat-európai államokkal. Pusztán arról van szó, hogy szeretnénk olyan kapcsolatokat, olyan viszonyokat kialakítani ezekkel az országokkal, amely nem káros Magyarországnak. Ugyanis jelen pillanatban az a helyzet, hogy Magyarországot ezek az országok kizsákmányolják, gyarmatosították, és mi ezzel nem emeljük fel a szavunkat. Ha ez nem történik meg, akkor hajlandóak és nyitottak vagyunk természetesen bárkivel érdemi kapcsolatokra. Fodor István azt kérdezi így lakonikusan, hogy miért nincs rendes hadserege Magyarországnak. Hát erre hosszas választ lehetne adni erre a rövid kérdésre. Én azt gondolom, hogy ez nem véletlen. Tehát gondolom István is, és én is, és mi nagyon sokan úgy gondoljuk, hogy az, hogy a magyar hadsereget így építették le, ilyen gyorsasággal, ilyen közös megegyezéssel, amögött nagyon komoly koncepció lehet, és attól tartok, hogy ennek nem más a magyarázata, mint az, hogy Magyarországot megfosszák az önvédelmi képességétől. És akkor jöjjön zárásképpen néhány egyébnek nevezett magánjellegű kérdés, vagy más jellegű, más irányultságú felvetés. Bódi Norbert Lajos és Kocsis Ágnes, akik szerencsi lakosok és rendszeresen kommentelnek a Facebook oldalamon, úgyhogy tudok róluk, és követem a munkásságukat. Azt kérdezik, hogy mi a véleményem Japánról. Tervezünk-e szorosabb kapcsolatokat Japánnal? Abszolút nyitottak vagyunk ebbe az irányba, de azt hadd mondjam el azért őszintén ennél a kérdésnél, hogy Japánon úgy érzem, hogy jelen pillanatban nem és egyre kevésbé tűnik vagy jelent világpolitikai tényezőt Japán. Amerikának bizonyos értelemben a kinyújtott kezeként működik a világ gazdaságban, én így látom. Hát van megint egy Adrián kérdez, ez már viszont nem Vince Adrián, hanem Kerék Adrián, aki fölteszi azt a kérdést, hogy az egyik korábbi Facebook fogadóórámon Petőfi Sándorról azt mondtam, hogy a kedvenc költőm, ami őt nagyon meglepte, mert hogy a könyvemből az derül ki, hogy én királyságpárti vagyok, ugye Petőfi pedig annak idén a kasszátok föl a királyokat jelszóval írt egy verset.
Valóban ebben van ellentmondás, de Petőfit én nem a politikai vélekedése alapján szeretem, hanem mint költőt. Mint azt az embert, aki az alapvető mindennapi, hétköznapi emberi érzéseket magyar nyelven talán a leggyönyörűbben meg tudta fogalmazni. Ha Petőfi politikai elképzeléseire kíváncsi adján, akkor azt kell mondanom, hogy Petőfi csapnivaló politikus lett volna, de hát nem is ezért szeretjük őt. És végül Éliás Attila azt kérdezi, hogy ha Hofi Géza élne, akkor ő ma Jobbik szimpatizáns lenne-e? Ebben nem vagyok biztos, mint ahogy ugye sokan mondják azt is, hogy Hofi Géza abban a rendszerben valójában egy szelep funkciót töltött be, tehát ő vele kimondtattak olyan dolgokat, amik szükségesek voltak ahhoz, hogy a társadalmi gőzt levezessék, vagy a társadalmi indulatokat megpróbálják humor formájában valahogy katalizálni, vagy elnyelni. Én azt gondolom, hogy Hofi Géza, ha ma élne, és ugyanezt a funkciót látná be, akkor nem a Jobbik, hanem a Fidesz soraiban tevékenykedne Kerény Imre mellett valószínűleg. Nagyon szeretem az ő humorát, de azt hiszem, hogy ha valóban így volt, ha valóban ő egy szelep volt abban a rendszerben, akkor nem sok keresnivalója lenne a Jobbikban. Na, találós kérdés. Mi az 30 kilós és legel? Januártól te. Nem tudtad? Ezek voltak a mostani kérdések, amik belefértek ebbe a Facebook fogadó órába. Nagyon remélem, hogy senki nem haragudott meg azért, mert kimaradt a kérdése, és továbbra is bátorítok mindenkit, hogy küldjétek a kérdéseket, várom a kérdéseket, és jövő héten is lesz fogadó óra, és azután is, és remélhetőleg mindenkinek a kérdésére időt tudunk szakítani. Köszönöm szépen a figyelmeteket!